Szóval tovább jöttünk. Nézzétek! Ezt úgy hívják, hogy afrikai kolbászfa. Nem ér röhögni. Tudom, hogy röhögtök. Szóval, de más néven egyébként uborkafának is hívják. Ez pedig dracéna. Illetve az előbb elmentünk a táblája mellett, mert maga a növény az nincs itt, úgyhogy azt azért nem videóztam le, de Flor de gófió virág. Ugye a helyi pörkölt kukoricaliszt, a gófió. És annak a virága nőtt itt, de már nem. Illetve még volt valami, amit meg akartam osztani, valami érdekesség. Most hátra nézek, hát ha eszembe jut, de most így hirtelen nem. Majd biztos eszembe jut. Egyébként a gófió az nagyon finom. Abból itt pörköltöt csinálnak például, amit úgy van, hogy beleraknak lilahagyma leveleket, és a lilahagyma levelekkel mártogathatod ki, és azzal leszel együtt. Vagy csinálnak belőle fagylaltot, akkor például az oktatóm, aki megtanított vezetni, ő például zapkásaként eszi. Hát nem lehet zapkása, elnézést, mert porridge, jó, nyilván abból mondom, hogy zapkása, mert nem zabból van, de hogy ilyen kis kásaszerűként eszi. És képzeljétek, azért rak bele a kaktuszfügét, piros kaktuszfügét, és az szokott lenni a reggelie. Illetve nagyon finom musz, gófió musz, az is nagyon finom, az Zocco. Ha Tenerifén jártok és megnézitek meglátogatjátok a Zocco éttermet, akkor ott nagyon finom gófió musz desszertet lehet enni. Nem reklám, csak kipróbáltuk, aztán finom volt. Nem nézik a videókat annyian, hogy ezt bárki reklámozza. Úgyhogy, hát ilyen dolgokat csinálnak. Ugye, hogy ez pörkölt kukoricaliszt, a gófió? Jól mondtam? Hát bármi liszt, igen. Tehát van, amikor összekevernek többfélét, de amúgy búzából, árpából, kukoricából, bármiből készülhet. Aha. Az a lényeg, hogy liszt, mielőtt megőrlik, azelőtt pörkölik meg a magokat, és ettől van egy ilyen kis érdekes íze neki, és akkor ezt összekeverik dolgokkal. Igen. Pálmamézzel. Például az is. Jaj, a füstölt sajtra. A füstölt sajtot, pálmamézt rocsolnak rá, meg egy kis gófiót, és úgy. Vagy vízzel, vagy bármi ilyesmivel. És régen ezeket vitték hajóutakra, mert hogy valami sokáig eláll, és nagy a tápértéke neki. Gyakorlatilag, mintha bekevernél egy kis pizzatésztát, és még 3 hónap múlva is azt tennéd, miközben evezel Amerika felé. És mikor a virágkarnevál van, akkor is gófiót és banánt mézet szoktak összekeverni, kis henger alakúra, és azt szokták vinni azoknak, akik a virágszirmokat rakják le a földre a virágképnél. Tényleg. És az, mert energiát ad nekik. Tényleg. Ez meg raklapból van kirakva, ez a híd. És igen, mert hogy La Gomera szigetén is megfordult Kolumbusz Kristóf, jól mondom? Igen. Kérlek. Igen. Igen, 1492. szeptember 6-án indultak innen, miután kajából, piából és egyéb minden jóból felraktároztak. Hú, ezt megúsztam, akkor jól emlékeztem. Igen. Mártika soha nem volt a történelem nagy barátja, de hát aztán mióta bevezettem azt, hogy a verés addig folytatódik, amíg a jegyek nem javulnak, azóta sokkal jobb vagy, ugye? 1222 aranyvula! Csókolom. Igen. Egyébként nem magánterület, hanem túraút, Igen, tehát tudom. ugyanolyan. És ott van az izé. Igen, szóval, hogy ez itt végig túraútvonalba is csatlakozik. És a kanári virág, nézzétek, a paradicsomvirág, Paradicsomvirág, így van? vagy paradicsom madárvirág, nem mindegy. Paradicsom madárvirág, a franc tudja. De mindegy, Majd megnézem. a gyönyörűség, amit annyira szeretek, olyan gyönyörű szép. És ott is folytatódik a túra útvonal. Az ugyanúgy papaja lesz, ott volt a banánültetvényen is. Látod a lent? Ó, az úgy néz ki, mint a Scotchboné, mondjuk az nehezen Igen. teremne itt, de... Meg az rácosabb. Igen, és Nézd van meg a narancs. narancs. Az a paradicsom palánta, csak mintha egy kicsit a csípős paprika.
Egy másodperc. Ja, igen, hasonlóban voltunk éjszaka, igen. Ezen jutsz le szerintem a parthoz. Lehet, ahogyha nem Ami autóval a mászka, mész. igen. Itt meg a finom szőlő volt valamikor. Igen. Most nem lehet enni, mert már nincsen. Tél van, gyönyörű, nem Ja, láttad. bocsánat. Viszont ott van az avokádófa bent. Tényleg ott van. Amúgy. Ott. Egészségedre. De én miért hittem azt, hogy az olyan, mint a krumpli, és mert hogy, várjál, mert összekeverem, mert azt tudom, hogy mondta a cica, hogy Mexikóban konkrétan úgy terem, mint a gaz, de hogy közben meg rohadt értékes, és valamiért nekem, amikor kijelentetted ezt, hogy úgy nő, mint a gaz, én tökre úgy voltam vele, hogy ez úgy nő a földön, mint a krumpli. Aha. De nem, hát aztán kiderült, hogy ugye ott van. Hát figure of speech, tehát amikor Tudod? azt mondod, hogy úgy nő, mint egy gaz, hogy egy igénytelen valami, víz kell neki. Az avokádóról beszélünk. Igen, Jó, jó. nem, neked bor kell. Szóval, igénytelen valami, úgy terem, mint a szemét, és egy filléres valami volt egészen addig, amíg be nem ütött a nagy avokádó hipster történet, hogy mindenki avokádót eszik mindenhez, és éppen ezért drága. És manapság már bizonyos kartellek úgy vannak vele, hogy baszki, nagyobb a profit marzsunk azon, hogyha kamionszámra legálisan avokádót viszünk át Mexikóból az USA-ba, mint sem, hogy drogot csempészünk. Nagyon durva. Ott meg a kakas, amiből pörkölt lesz. Bocsi. A másik válaszol neked. Azt, hogy azt hiszed, kapjál el! Hey! Ja, jön egy autó. Szóval, kérdeztem a cicát, mielőtt ideértünk, hogy felvegyem a videóra. Mert hogy ide vezet a cache-nek a vége. Azt mondja, nyugodt, mert mondom, nem akarok spoilerezni, nem akarok másnak, ugye, hogyha valaki geocache-el, hogy lelőni az örömét, azt mondja, nyugodtan vedd fel, a kutya nem nézi a videóidat. Na, szóval az volt a hint hozzá, hogy bent, balra, úgyhogy eddig már eljutottunk, ide vezet a koordináta. Úgyhogy, És mielőtt még azt mondják, hogy én egy ilyen porútja fasz vagyok, úgy értem, a kutya nem nézi a videóidat, aki esetleg geocache-elne, és itt járna. oké. Amúgy nézik, négyen. Jó, de igen, de azok, én nagyon örülök nektek, akik nézik, köszönöm szépen. Na jó, de azt nézd meg, milyen jól néz ki, én ide be nem nyúlok. De igen, valószínűleg ez valami víz. Ez egy Ja. volt, nézd meg, még vízes itt alul. Hol? Ott. Oké, de elvileg ide bent van a cache. Szerintem az, amögött ott, amit már kiszúrtál. Ó, bocsánat. Most van. Hülye! Jézusom! Mi történt? Mi történt? Cica, Hogy, mi hogy mi történt? Anyádat kérdez, mi történt? Mi történt? Amiben neki támaszkodott. Azaz, még csak véletlenül se te dobtál ide valamit. Te dobtad ide? Belekapaszkodott. Puha az orrod, hazud. Szóval, itt van egy ilyen locsolócső, vagy nem tudom micsoda. Mutasd. Ó. Várjál, a jogkérdésem az azt mondja. Nem! He, Leugrott egy béka. Hoztunk ott van. tollat. Én nem. Az jó, akkor lefotózzuk most fotózd majd. le, aztán lesz belőle. Úgy log. Oké. Szerintem a táskában sincsen. Szívószál az van meg Megnézem. ebbe. Van, szerintem. Nem már! Hello. Ez az. Fogom Szuper, meg muper. Fogom, tessék. Na nézzük, mikor találták meg utoljára. Tavaly előtt, kiskedden. Legutóbb. 2-vel ezelőtt nem találta meg valaki. Lehet rosszul számolt. Valaki írta is, hogy hát lehet, hogy rosszul számoltunk. Hm. Azt mondja, kérlek szépen, június 12, ez lehet? Hát figyelj. Most mi van? Január. Hát akkor ez van. Június 12-én találták meg utoljára. Az micsoda. Két lehetőség van, ahol elrontotta. A nagykő, A nagykő, igen. meg a pálmafa, ahol nem látták, hogy be van. Hanyadik van ma? Hanyadika van mi? Igen, 14. Úgy. Kérem. Nem akar fókuszálni?
Fókuszálni. Fókuszálni. Mondd meg neki, hókusz, pókusz. Az. Szia, Geokás! Ügyes legyél!